Balázs József Endre, a négy évszakasz. A tavasz szava. A tavasz szava mindössze három. Mégis leginkább mindig ezt várom. Március, április, május, ifjak, tréfa, cserebogár, mi mindahány minket ível indukál, s nekünk ez mindenkor, mindig, mindenütt indukál. A nyár aranya. Van, ahol fél, van, ahol negyed, van, ahol több, van, ahol kevesebb. De mindenhol ő a leges, legmelegebb. Az ősz mi szők. Sző mi szők. Ő is a nyarat követő, megteremtő és etető, mégis elkeserítő, mert ő a tél elem. Lét a télben. Bár szél viszi számon a hold aranyát, lent verdes a búban a jéghajónál. A víz, ami fázik is, sziklaszilál. De messze a mélybe, ott zsong a világ. És... Folytatnánk, hogy ezt is megkülönésítettem, szerintem. Ezt tessenek el. A főorvosú szerény. Én már kinőttem az aktív orvoskodásból, miért ne legyek szerintem. Ahogy próbáltunk, eszébe jutott Évának, hogy ő elmondaná egy verset, mert ez a következő dallam két versje megy, Petőfi Sándor szeptember végén, és emlékeztető ez is hangozott. Petőfi Sándor, szeptember végén. Még nyílnak a völgyben a kerti virágok, még zöldel a nyárfa az ablak előtt, de látod amottan a téli világot? Már hótakará el a bércitetőt. Még ifjú szívemben a lángsugarú nyár, és még benne virít az egész kikelet, de ím, sötét hajam őszbe vegyül már, a téldere már megüti fejemet. Elhull a virág, elirámlik az élet. Jöjj, kedvesem, ülj az ölembe ide, ki most fejedet kebelemre tevéd le, holnap nem omolsz-e sírom fölibe. Ó, mondd, ha előbb halok el, tetemimre könnyezve borítasz a szemfödelet, és rábírhat-e majdan egy ifjú szerelmen, hogy eldobod érte az én nevemet. Zöldel a nyárfa, az asztal kerül, de látom
Amen.